Gondolkodtál már azon, hogy egy aprócska magban mennyi életenergia rejlik? Amint vízhez és oxigénhez jut, elindul egy elképesztő átalakulás, és ebből a kis csodából mi is rengeteget profitálhatunk. Ebben a videóban bemutatom, miért érdemes csírákat fogyasztanod, milyen hatással vannak az egészségedre, és hogyan tudsz otthon egyszerűen csíráztatni. A csírák az egyik legkoncentráltabb tápanyagtartalmú élelmiszerek. Ezek az apró hajtások tele vannak vitaminokkal, enzimekkel, ásványi anyagokkal, antioxidánsokkal és eszenciális tápanyagokkal, melyek könnyen emészthető formában érhetők el. A csírázás során a magokban lévő tápanyagok aktiválódnak, és egy olyan biokémiai folyamat indul el, amelynek során a vitaminok mennyisége megsokszorozódik, különösen az A, B, C és E vitamin tartalom nő meg jelentősen. Az enzimek termelődése és aktivitása fokozódik, ami megkönnyíti az emésztést és segíti a csírákban található tápanyagok hatékonyabb felszívódását. A fehérjék aminósavakra bomlanak, ezért a szervezet könnyebben tudja feldolgozni őket. A keményítők pedig egyszerű cukorrá alakulnak, amelyek gyors energiát biztosítanak. Ezeknek köszönhetően a csírák nem csak rendkívül táplálóak, hanem kimagaslóan jó hatással vannak az anyagcserére, az immunrendszerre, illetve a sejtek regenerálódására is. Hadd mondjak egy példát, ugye a csírákban található vitamin és ásványi anyag tartalom ugrásszerűen megnő, tehát például egy brokkoli csíra tartalmazza a felnőtt brokkoliban található szulforafán nevű vegyület 50-szeresét. Ez a vegyület egyébként a rákellenes hatásairól ismert. Ez nyilván nem azt jelenti, hogy az érett növények haszontalanok lennének. A felnőtt növények rost és antioxidáns tartalma más szempontból fontos, viszont ha koncentrált tápanyagokat keresel, a csírák verhetetlenek. A csírákat egyébként már évezredek óta fogyasztják, az ókori Kínában gyógynövényként alkalmazták, mivel megfigyelték, hogy segítenek az ödéma, az izomgörcsök, az emésztési problémák, bőrproblémák, illetve az energiahiány leküzdésében. Az ókori hajósok például különböző csírákat vittek magukkal az útra, hogy elkerüljék a skorbutot, ami a C-vitamin súlyos hiányából származó betegség. Annó ez a betegség egyébként komoly problémákat okozott azoknál, akik hosszú ideig nem fértek hozzá friss zöldségekhez, illetve gyümölcsökhöz. A csíráztatás nagyon egyszerű, gyors és nem igényel drága eszközöket. Fontos, hogy vegyszermentes, csírázásra alkalmas magvakat szerezz be. A csírák gondozásának az alapja, hogy folyamatosan nedvesen tartsuk őket, miközben biztosítjuk a megfelelő vízelválasztást is. A csírák melegebb időben gyorsabban érnek, így az áztatási időt csökkenthetjük, viszont gyakrabban kell őket átöblíteni. Hidegebb időben viszont hosszabb ideig kell áztatni a magokat, és ritkábban kell őket öblíteni. Én üvegedényeket javaslok a csíráztatáshoz, ugyanis a műanyaggal előfordulhat, hogy nem kívánt vegyi anyagok kerülnek a csírákba, főleg, hogy nedvességnek vannak kitéve. Ezen kívül a műanyag hajlamos arra, hogy baktériumokat és penészt szaporítson, ami miatt nem higiénikus és biztonságos. Az üvegedények, illetve a befőttes üvegek könnyen tisztíthatók, jól áramlik bennük a levegő, ami alapvető a csírák egészséges fejlődéséhez. Fejjel lefelé állítjuk őket a csíráztatás során. Ez segít abban, hogy a magok megfelelően szellőzzenek, miközben a felesleges víz elfolyik. Ezek itt az én csíráztatáshoz használt befőttes üvegeim. Ezen a kettőn rozsdamentes acélfedő van, és ezen pedig műanyag. Ezek a kis lyukacskák segítenek abban, hogy a csírák szabadon lélegezzenek, miközben megakadályozzák a nagyobb szennyeződések, vagy például a rovarok bejutását. Van itthon mungóbabom, ami az egyik legnépszerűbb hüvelyes a csíráztatáshoz. Tele van fehérjékkel, B-vitaminokkal, valamint ásványi anyagokkal, mint például magnézium, cink vagy vas. Ezek segítenek a szervezet méregtelenítésében, serkentik az emésztést és javítják a bélflóra egészségét. A héj általában természetes módon leválik a csírázás során, azonban nem mindegyikről, úgyhogy érdemes eltávolítani azokat, hogy csökkentsük a csírák kesernyés ízét, illetve könnyebbé tegyük azok emészthetőségét. Vörösherét is nagyon sokszor csíráztattam már.
rendkívül gazdag antioxidánsokban, amelyek segítenek a szervezet gyulladásainak a csökkentésében és támogatják az immunrendszert. Izoflavonokat tartalmaznak, amelyek pozitívan hatnak a hormonháztartásra, különösen a menopauza időszakában. A csirák segítenek a savbázis egyensúly fenntartásában, és ezért különösen előnyösek a modern savas táplálkozás kiegyensúlyozására. A csirák használata hihetetlenül sokoldalú, adhatod salátákhoz, levesekhez, rászórhatod a szendvicsedre, szóval nagyon egyszerűen beépíthetők a mindennapi étrendbe. A csirák elképesztően táplálóak, könnyű őket termeszteni, és a szervezet meghálálja a rendszeres fogyasztásukat. Ha tetszett ez a videó, nyomj egy lájkot, és létszi, iratkozz fel a csatornámra. Nagyon köszönöm, hogy velem tartottál.